Unja már, hogy szinte az összes könyvét kiolvasta, és nem talál magának más szórakoztatást a házban. Unja már, hogy próbálja rendesen tartani a dokumentumait, de azok közt egyre nagyobb a káosz. Unja már, hogy próbál normálisan tanulni, de az idő egyre csak megy, és ön azon kapja magát, hogy az elmúlt 6 órában nem csinált semmi effektívet. És elege van abból, hogy éjszaka, amikor lemegy nassolni, és kinyitja a hűtőt, észreveszi, hogy nincs alma a lekvárjából. Akkor önnek találták ki az új médiát, amelybe virtuális és valóságos eszközöket csoportosítottunk össze az ön igényeit megfelelően. De lássuk is, mit tartalmaz a csomag. Okostelefont, laptopot vagy egyéb számítógépet, egy macskát, még egy macskát, rengeteg tárterületet és internet hozzáférést. De most halljuk az utca emberét. Jó napot! Önnek miben segített az új média? Jó napot! Hát bevezették a mi sulinkba az interaktív táblákat, ami sokat segített, hogy gyorsabban megtanuljunk az anyagot. Illetve csoportmunkákat vezettek be, ezzel érdekesebbé vált a tanulás. Jó napot! Önnek miben segített az új média? Jó napot kívánok! Nekem rendkívül sok mindenben segített, pláne ezek az új készülékek, amik mostában vannak, egyszerűen elképesztő. Tehát például nézzük meg, itt van ez a telefon, amivel fel tudom venni magát, ahogy éppen maga vesz fel engem. De egyszerűen hihetetlen. De már tulajdonképpen mindent tud helyettesíteni, mert a számítógépben van. Tudok nyomtatásra küldeni anyagot, tudom róla irányítani a számítógépet adott esetben. Tehát tulajdonképpen minden benne van ebben, amit egy számítógépben lehet csinálni, csak még pluszban rajta van egy-két funkció, mint a hívás, SMS, stb. Úgyhogy nekem jelen esetben rendkívül sokat segített, egyszerűen brutális. Brutális. Jó napot kívánok! Önnek miben segített az új média? Jó napot! Sajnos interjú alanyunk hanganyagait elveszett, de azt akartam mondani, hogy a média nagyon-nagyon-nagyon jó. Főleg az új média. Jó napot kívánok! Mi a véleménye az új médiáról? Az új média nagyon megkönnyítette az életemet. Amióta létezik, már csak írok egy SMS-t mamámnak, hogy felhívom telefonom, és átküldi faxon a lekvárt. Régebben át kellett mennem hozzá a szomszédba, nagyon fárasztó volt. Sokkal könnyebb így az életem. Köszönöm. Hallhatta, a tények magukért beszélnek. Ne habozzon, és rendelje meg az új médiát most. Telefonszámunk 827355 K 9A Kacsacsőr 784, vagy keressen meg minket a www.ujmedia.hu/com weboldalon. Felhívjuk kedves nézőink figyelmét, hogy a forgatás során állatnak nem esett bántódása, az interjúalanyok pedig kitalált személyek, és a karakterek valósággal való bármely egyezése csupán a véletlen műve. Tájékoztatásunk nem teljes körű, kérjük érdeklődjön a megadott elérhetőségeinken.